1986-ban annak idején Paks Atomerő vállalatot alapította, vállalat is kapott nagyon sokáig, de azóta is tulajdonképpen az erőmű és illetve az MVM cégcsoport támogatja egy jelentős összeget az iskolát, és az idei évtől kezdve az eddiginél is még szorosabb az együttműködés Paks 2-rel. Az oktatási intézményről, a 2020-tól induló képzésekről és ösztöndíj lehetőségekről is hallhattak az érdeklődők az energetikai szakgimnázium nyílt napján. Második alkalommal hirdetett meg az intézmény tájékoztató napot, amelyre ez alkalommal is szülők és gyermekek együtt látogattak el. Az ESZI csarnokban Csanádi Zoltán, az energetikai szakgimnázium igazgatója a változásokról is tájékoztatta az érdeklődőket. Új nevünk lesz, technikum leszünk, mint minden más ilyen iskolatípus, és a képzés most már összefüggő 5 éves képzés lesz, de rengeteg jó dolog is van, tehát nem csak feltétlenül kell félni ettől a változástól. A negyedik év végén, ugye ez az előrehozott érettségét lehet tenni majd a technikumban 3 tantárból, matematikán, magyarból és történelemből, majd az 5. évben a technikusi vizsga fog megfelelni az 5. érettségi tárnak a nyelvi érettségi mellett, és ez mindjárt emelt szintű érettségit fog adni ez a technikusi vizsga, és így tulajdonképpen egyenes út lesz a műszaki felsőoktatásban. Csanádi Zoltán elmondta, hogy alapítványi iskolaként rendhagyóan nem kell az oktatásért fizetni, sőt az intézmény ösztöndíjjal támogatja a jó tanulmányi átlagot elérő diákokat. Léteznek alapítványi ösztöndíjak, amit a fenntartónk biztosít az itt tanulóknak, és természetesen minden állami ösztöndíjból részesülni fog a hozzánk beiratkozó diák is. A hírek szerint ez 7000 forint lesz alanyi jogon minden ide iratkozó gyereknek, amit az államtól fognak kapni. A diákok a nyílt napon részletes tájékoztatást kaptak a 2020-as tanévben induló ágazati képzésekről, valamint betekinthettek a gyakorlati műhelyekbe is. Elsősorban engem a környezetvédelem és a közgazdaság nagyon érdekel. Azért jöttem ide, mert nagyon jó dolgokat hallottam róla, és nagyon jó. Ide az ESZI-be szeretnék jelentkezni. Miért éppen ide az ESZI-be? Hát nagyon fejlett, jól felszerelt iskola, közel is van, és... Mely ágazatok érdekelnek leginkább? A mechatronika, meg az elektronika. A felvételi eljárás következő fontos dátuma december 6-a. Eddig az időpontig kell jelentkeznie a diákoknak a központi írásbeli felvételire, amelyet január 18-án szombaton írnak meg az általuk választott intézményben. A gimnáziumban induló képzésekről bővebben tájékozódhatnak a www.esi.hu weboldalon.